Star Wars kötetekért látogassatok el a szukics.hu-ra. Link a leírásban. Ma a hatodik résszel folytatódott a Mandalorian, és habár az úgymond fő történet most sem folytatódott teljes egészében, ismét egy idézőjelesen filler részt kaptunk, ez egy nagyon jó történet volt, és nagyon izgalmas volt, és új karaktereket is behozott, valamint a Mandó múltjáról is megtudhattunk még egy pár dolgot, szóval mindenképpen egy nagyon-nagyon jó rész volt. Eddig ugye azt mondtam, hogy a negyedik rész volt a kedvencem, ezt továbbra is tartom, az egy nagyon szimpatikus és számomra nagyon kedvelt idézőjelesen műfolyú történet volt, azonban talán ezt tenném eddig a második helyre. Nagyon izgalmas volt, nagyon akciódús volt, és a karakterek is érdekesek voltak benne, valamint érdekes részleteket is megtudhattunk belőle, ahogy az előbb említettem a Mandalorian sorozat előtti életével kapcsolatban, szóval lássuk is, hogy mi történt ebben a részben. Amiért az elején idézőjelesen mondtam a fillert, az azért van, mert ez a sorozat szerintem nem úgy épül fel, hogy úgymond egyáltalán fillerekről lehessen beszélni, mert valamilyen szinten minden rész filler. Nem úgy épül fel, mint ahogyan megszokhattuk mostanában az általános sorozatokat, mint egy nem tudom, Trónok harca, vagy Daredevil, vagy akármilyen ilyen streaming szolgáltatásos sorozat. Ugye ezek úgy néznek ki, hogy az egész olyan, mintha egy hosszú film lenne, amit feldaraboltak, és részenként nézel meg, nem pedig egyben az egészet. Vagy hát nyilván valaki egyben nézi meg az egészet, de fel van darabolva epizódokra. Na most a Mandalória szerintem úgy néz ki, hogy az elején kaptunk egy konfliktust, ami elindítja végül is ezt a kalandot, amin a Mandalori keresztül megy a Baby Yodával közösen, és onnantól kezdve gyakorlatilag nem az a lényeg a sorozat történetében, hogy ez a dolog, ez a konfliktus a Baby Yoda hogyan fog megoldódni. Tehát nem feltétlenül az a fontos, hogy van egy A pont, amiből el kell jutnunk egy B pontba. Nyilván ez is meg fog majd történni a sorozat végére, vagy az évad végére mindenképpen. Azonban nem az a bizonyos B pont a fontos, ahova el kell jutnunk, hanem a közte lévő út, ahogyan a Mandó próbál menekülni, miközben a fél galaxis a nyakukon van, de muszáj munkákat elvállaljon ahhoz, hogy életben tudjanak végül is maradni, hiszen ahhoz pénzre van szükségük. És az ebből létrejövő kalandokat ismerhetjük meg a sorozat által. Nyilván azt is meg fogjuk majd ismerni, hogy hogyan zárul le ez az egész, és hogy hogyan oldódik fel ez a konfliktus. Azonban nem ezen van a hangsúly a sorozatban, hanem az A pontból B pontra való eljutás folyamatán, nem pedig a célon. Ezért igazából nekem semmi problémám nincsen azzal, hogy ilyen megint csak idézőjelesen filler epizódokat kapunk, mert ez végül is nem filler, hanem egy sokkal régi módi stílusban épül fel a sorozat, mint amiket mostanában megszokhattunk, és ez lehet, hogy sok embernek nem tetszik, és ezt igazából meg lehet érteni, én is megértem, de nekem nincs ezzel problémám, mert ezek a különálló epizódok is szerintem remek történeteket állítanak elénk. Na de most akkor nézzük, hogy mi történt ebben az epizódban. A rész elején a Mandalorian egy űrállomásra érkezik meg, hogy egy régi barátjával találkozzon, akivel korábban együtt dolgozott, konkrétan ennek a fickónak a hívására érkezett ide, mert egy munkát ajánlott neki. Ekkor megtudjuk, hogy igazából a Mandóra csak a hajója miatt volt szükség, hogy elvigye végül is ezt a csapat fejvadászt vagy zsoldost, akinek az a célja, hogy kiszabadítsanak egy bűnözőt az új köztársaság egyik börtönhajójára. Ez azért is nagyon érdekes, mert ugye végre először találkoztattunk az új köztársaság bizonyos erőivel, amire majd egy kicsit később részletesebben is ki fogok térni. Ugyanakkor már is behozta az epizód cselekményét, mégpedig az, hogy a Mandó újabban felállított, főleg a Baby Yodának köszönhetően felállított morális gátjai már nem igazán engedik meg azt, hogy elvállaljon egy ilyen fajta akciót, főleg úgy, hogy nyilván rengeteg fejvadász keresi őt, és nincs szüksége arra, hogy még az új köztársaság is ezt tegye. Azonban egyszerűen nem tud már visszalépni ebből a munkából, muszáj teljesítenie azt, ezért ez így is történik. Itt megismerhetjük a csapat többi tagját, Zero-t, a fejvadász droidot, aki egyébként szerintem nagyon király volt, nagyon badass droid volt, ahogy különböző elemzéseket csinált, és ezeket általában a létező legarrogánsabb módon közölte a többiekkel. Megismerhetjük Shion, a Twi'lek nőt, akinek szintén van korábbi kapcsolata a Mandaloriannel, méghozzá elég gyengéd szálak fűzték őket össze korábban, hiszen ahogyan a Mandó haverjától megtudhatjuk, eléggé összetört a kislány idézőjelesen, amikor a Mandó otthagyta a csapatot. A csapat két utolsó tagja pedig még egy pisztolyhős végül is, aki főleg ilyen pisztolyokkal vívott harchoz ért, ő végül is a csapatnak a vezetője, illetve van még egy Devaroni is, aki pedig a csapatban az izom, végül is a rakodást ő végzi. Nagyon jó volt véleményem szerint, hogy végre megint főbb szerepekben is feltűntek idegenek, és ráadásul olyan idegenek, amiket korábbról már ismerünk a Star Wars világából, tehát egy Twi'lek és egy Devaroni. Ez szerintem nagyon pozitív, mert megint csak hozzáadott ahhoz, hogy azt az érzetet keltse a sorozat, hogy ez tényleg a Star Wars univerzumban játszódik, sokkal jobban kötődött ezáltal az univerzumhoz. Ezután el is indulnak erre a
bizonyos küldetésre, ekkor meglátjuk, hogy hova rejtette el a Mando a Baby Yodát, amíg ez az egész lefolyik. Ez még később szül majd egy kis konfliktus, de erre majd akkor térek ki, amikor odaérünk a sztoriban. Amint megérkeznek végül is, a droid fent marad a hajón, hogy instrukciókkal lássa el őket a pilóta fülkéből, a többiek pedig elindulnak, hogy kiszabadítsák a foglyot. A börtönt fegyveres droidok őrzik, akiken az új köztársaságnak a logója található, szerintem nagyon-nagyon jól néztek ki. Korábban még nem láttunk ilyet, de nagyon jó volt látni, hogy az új köztársaságnak ilyen fegyveres erői vannak. A biztonsági szobában találkozunk egy katonával is, aki gyakorlatilag ennek a börtönnek az őre a droidokon kívül. Neki ez azért volt nagyon érdekes szerintem, mert azt is megláthattuk, hogy az új köztársaság katonái, közkatonái milyen egyenruhát viselnek, hiszen a filmekben csak az ellenállás katonáit láttuk, ők pedig ilyen szedetvetett csapat és ilyen második világháborús katonákra emlékeztető fegyverzetet viselnek, vagy egyenruhát. Azonban az új köztársaság katonáinak igencsak hasonló öltözéke van a lázadás öltözetéhez, főleg amit az új reményben láthattunk. Ez egy nagyon-nagyon jó kikacsintás volt, és nagyon jól bővítette szerintem azokat az infókat, amiket eddig tudtunk az új köztársaságra. A komplikációt itt az okozza, hogy ez az őr, mielőtt megölik, elindít egy ilyen segélykérő hívást az új köztársaság felé, és az új köztársaság végül is bármikor megérkezhet, hogy megtámadja börtönhajót és felszabadítsa azt a támadóktól. Ezért sietniük kell, el is mennek a cellához, amiben a kiszabadítandó valaki van, akiről, mint megtudjuk, nem más, mint Quinn, a Twi'lek nőnek a bátyja, akit ide bezártak. Azonban ekkor a többi fejvadász, vagy igazából zsoldos elárulja a Mandót, és belökik a cellába és bezárják, majd szökni próbálnak. A Mandó azonban kiszabadul, és egytől egyik bosszút áll mindegyik másik zsoldoson, azonban Quinn leszállítja a munkaadójának, így megkapja a fizetségét. Amíg legyőzte a többi fejvadászt, ott elég sok királyjelenet volt, például a Devaronit, ahogy legyőzte az ajtó segítségével, az nekem nagyon tetszett, illetve ahogyan a pisztolyhős a sötét folyosón elkapta, az is nagyon-nagyon királyjelenet volt szerintem. Eközben a hajóban lévő droid megtalálja azt az üzenetet, amit Griff Kargától kapott a Mandalori a Baby Yodával kapcsolatban, ezért megpróbálja megölni a Baby Yodát, azonban a Mandalori pont visszaér a hajóba és megakadályozza ezt. Itt volt egy nagyon jó kis poén, a Baby Yoda így az erővel kinyúlt a droid felé, és pont abban a pillanatban lőtte le a droidot a Mando. A Baby Yoda meg így nézte a kezét, hogy ezt én csináltam, és amikor eldőlt a droid, akkor látszott, hogy a Mandalori lőtte le valójában. Ez egy nagyon jó poén volt. Talán az egyetlen kifogásom az epizóddal kapcsolatban, hogy egy kicsit több Baby Yodát elbírna. Miután leszállítja Quint és felszáll a hangárból, a Mando idézőjeles haverja kiadja a parancsot egy Ganshi pilótának, hogy ölje meg a Mandót, ezáltal minden nyomot eltüntetve, hogy ők valahol ott jártak. Azonban a Mando elvitte ezt a segélykérő kis eszközt, és elrejtette Quinnnek a nadrágjában gyakorlatilag, és megérkezik az új köztársaság három darab X-szárnyúja, akik szétlövik ezt a űrállomást, és így ér véget az epizód. Amit még nagyon érdekes megjegyezni az az, hogy a három X-szárnyú pilóta közül az egyik Dave Filoni volt, ami egy nagyon jó kis utalás volt szerintem, és egy nagyon jó kis easter egg, illetve a másik két pilóta közül is az egyik Rick Famuyiwa, a másik pedig, hogyha jól láttam, akkor Deborah Chow, akik szintén a Mandalorian epizódjainak a rendezői közé tartoznak. Szóval ez egy nagyon jó kis easter egg volt szerintem, hogy a rendezők voltak az X-szárnyú pilóták, akik megsemmisítették ezt az űrállomást. Az epizód végén láthatunk még egy gyors jelenetet, arról, hogy a Mando valójában nem ölte meg a többi zsoldost, hanem csak bezárta őket egy cellába, és tovább sodrónak az űrben végül is, a végtelenségig, vagy ki tudja meddig, hiszen az őr meghalt, a droidok pedig megsemmisültek, tehát konkrétan full egyedül ott maradtak bezárva a börtönbe. Szóval összességében szerintem egy nagyon érdekes epizód volt, mindenképpen nagyon tetszett. Nekem eddig talán a második legjobb epizódom, egy kicsit több Baby Yoda lehetett volna benne. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy a jövő heti epizódban mi fog történni, és hogy hová, milyen kalandokra mennek ezután a Mandalori és Yoda. Most már szerintem vissza fog térni úgymond a főcselekményhez egy kicsit a történet, ha más nem az utolsó részben mindenképp, de szerintem már a következőben is esélyes. Azonban ez a videó most ennyi lett volna, köszönöm szépen, hogy velem tartottatok, hogyha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot, vagy iratkozzatok fel, ha még nem tettétek volna meg, és csatlakozzatok a Porkhadsereghez mind a Facebookon, mind pedig a Discord szerveren, ezekhez a linket megtaláljátok a leírásban, valamint a komment szekcióban is, és sziasztok, az erő legyen veletek!